Jó napot kívánok, köszöntöm nézőinket! Ez itt a Vitalitás, az egészségtudatos nézők műsora. Mai vendégemmel dr. Várhalmi Antal Miklós, termékfejlesztővel arról fogunk beszélgetni, mitől is működik egészségesen az emésztőrendszer, és milyen szerepet játszik ebben az egészséges epeműködés. Köszöntöm itt a stúdióban. Én is köszöntöm a kedves nézőket, meg önt is. Köszönöm szépen. Szerintem kezdjük az elején, és hogyha valaki még nem tájékozódott megfelelően az emésztőrendszert, illetően beszéljünk egy pár mondat erejéig arról, hol is kezdődik az emésztés, és hol kapcsolódik az emésztés folyamatában a máj és az epehólyag? Igen, hát az emésztés a szájba kezdődik a nyállal, aztán következik egy elég bonyolult rendszer, amely magába foglalja ugye a nyelőcsövet, akkor a patkóbelet, akkor a vékonybelet, a vastagbelet, és akkor végtér a végbelet, és ezen keresztül, ami történik, az az emésztésnek a fő csatornája, de nyilván ebbe oldalágról benne van a máj, az epehólyag, a hasnyálmirigy, a patkóbél, elsősorban ezek a főbb úgynevezett emésztőrendszerhez tartozó szervek, és ha ezeknek a működése jó és összehangolt, akkor az úgynevezett enterohepatikus körfolyamat, hogy lefordítsam népiesen, az epekörforgás is, ha rendben van, akkor minden rendben van. Ha ebbe a folyamatban bármelyik szerv egy kicsit másként működik, elgyengül, öröklési ügyek miatt, életrend, étrend, környezeti hatások, stressz miatt, akkor nyilván ez a folyamat elromlik, és az enterohepatikus körfolyamat elromlik, és ezáltal az emésztés is elromlik, amely igen sok esetben magánéleti és munkahelyi problémát is okozhat. Például. Így van. Ugye mondta, hogy az emésztés a szájüregben kezdődik, ezért fontos ugye az alapos rágás, hogy az étel a nyállal átitatódjon, és ezek az enzimatikus folyamatok már megindulhassanak. És ugye azt is tudjuk, hogy az egészségünknek azért is az alapfeltétele a jól működő emésztőrendszer, mert bármit bevihetünk a testünkbe, bármilyen szuperanyagot, vitamint, ásványanyagot nem tud felszívódni, hogyha az emésztőrendszer nem működik megfelelően. És ugye arról is szoktunk beszélgetni, hogy az emberi test azért sokkal több, mint biokémiai működés, tehát azért itt van szellem, lélek, test harmóniája és egyensúlya, és ebben bizony nagyon nagy szerepet játszanak az érzelmeink és a gondolataink, és az, hogy egy kiegyensúlyozott életet éljünk. Nézzük meg, hogy tulajdonképpen a máj hogyan vesz részt ebbe az emésztés folyamatába, hol is termelődik az epe. Az epe a májba termelődik, az epe állítja elő ezt, koleszterinből egyébként, és akkor itt, ha már gond lesz ezzel a előállított mennyiséggel, meg a szervezetnek, amire szüksége van, vagy nincs, meg amit plusz beviszünk az étellel, akkor már is elérkeztünk a koleszterin szintnek a növekedéséhez és a koleszterin problémákhoz. Tehát ezt akkor a nézőknek is meg kell érteniük, hogy a májműködés tulajdonképpen az alapvető, hogy a máj hogyan tudja kezelni azokat a környezeti és a szervezetben termelődő faktorokat, amivel nap mint nap meg kell küzdjön. Mert hogyha a máj kimerül, és ugye most mi így élünk a mi világunkban, hogy rengeteg műanyagot eszünk, rengeteg káros anyagot fogyasztunk, tehát iszonyatos mértékben megterheljük a májat, és miután a máj termeli az epét, ezért lehet az epével probléma, mert hogy a máj kimerül, és nem tudja ellátni a feladatát. Mi található még az epében, ami szükséges nekünk a jó emésztéshez? Hát onnan indulnék ki, hogy a máj által előállított epe, az epehólyagba továbbítódik, általában akár napközben, és éjszaka besűrűsödik, és ez ott parkol. Amikor étkezünk, akkor a patkóbélbe lejutó étel ad egy kolecisztokinin vezérlést az epehólyagnak, és akkor az epe bespricceli az epe folyadékot a patkóbélbe, amelynek a legfontosabb szerepe a zsírbontás. Tehát a gyomorban megtörténik a fehérjebontás, igen, és a patkóbélban történik, úgy mondjuk, hogy a zsírok emulgálása, tehát amikor sokkal apróbb részecskékre bontjuk a zsírt. Ezáltal válnak könnyebb emészthetővé. Igen, ez így van egyébként.
De emellett ugye aktiválja még az amiláz enzimet is, a hasnyálmirigy vagy az amilázt és a lipáz enzimet, ami az emésztés folyamatához szintén szükséges. Pontosan így van, itt hat az EPE, a hasnyálmirigy enzimekkel kapcsolatban is, itt a hatása. Tehát tulajdonképpen ez valamilyen szinten össze is kapcsolódik, hogy a jó minőségű EPE indítja be tulajdonképpen a hasnyálmirigy enzim elválasztást is. Pontosan így van, ha elég az EPE, ráadásul ez a két vezeték, a hasnyálmirigyből jövő, meg a patkóbélből, vagy a hólyagból jövő, ez a patkóbélbe csatlakozik egy közös vezetékbe a végén. Tehát így működnek ezek együtt. Ez egy nagyon szép rendszer így együtt. És nagyszerűen is tud együttműködni, hogyha megvan az egyensúlyunk, és nem vagyunk túlterhelve. Igen, hát ez nyilvánvaló, hogy hány helyen romlik el, számtalan helyen tud elromlani ez a dolog.